Idén augusztusban az egy évvel korábbiakhoz képest átlagosan 16,4%-kal voltak magasabbak a fogyasztói árak. Ehhez elsősorban a háztartási energia és a jármű üzemanyagok árának jelentős emelkedése járult hozzá. Ha a főcsoportok szerinti fogyasztói árakat nézzük, a legnagyobb mértékű emelkedés tavaly augusztushoz képest a háztartási energia kategóriájában következett be, ez összesen 34,7%-os volt. Ezt követte az üzemanyagok és egyéb cikkek kategóriája, itt 19,8%-os volt a drágulás, illetve az élelmiszerek főcsoportja, ahol az áremelkedés 19,5%-os volt. Azt érdemes kiemelni, hogy az egyes főcsoportokon belül kisebb-nagyobb kilengések is tapasztalhatók. Például az üzemanyagok a rávonatkozó teljes kategóriához képest nagyobb mértékben, összesen 31,5%-kal drágultak az elmúlt egy évben. Ezt ellenpontozva a legkisebb mértékű árnövekedést a tartós fogyasztási cikkek és a ruházkodás területén mértük, az előbbi esetében 2,3, az utóbbinál pedig 6,9%-kal nőttek az árak éves szinten, az előző hónappal összehasonlítva pedig kismértékben még csökkentek is. Az árindex növekedése idén januárban tetőzött. Az akkori 25,7%-os tetőzéshez hasonló inflációt utoljára 1996-ban mértek, akkor 28,3%-os növekedést tapasztalhattak a fogyasztók. Azóta hónapról hónapra lassul az emelkedés. Január óta az élelmiszerek árának növekedése lassult a legnagyobb mértékben, 44%-ról 19,5%-ra. Bár az inflációs trendek most lefelé mutatnak, ez még csak évig az, ha vásárolni megyünk. A fogyasztók jellemzően visszafogták a vásárlásaikat, főleg az élelmiszerboltok kiskereskedelmi forgalma csökkent, de a háztartási energiafogyasztásával is spóroltak a felhasználók. A kiskereskedelmi adatok a teljes forgalom 10% körüli visszaesését jelzik 2023 első és második negyedévében, ezen belül mintegy 8%-os volt az élelmiszerforgalom volumenének csökkenése. Ami az üzemanyagokat illeti, ott azt látjuk, hogy míg 2022-ben az árstop időszakában jelentős mértékben majdnem egy negyedével emelkedett az üzemanyagok forgalma, az árstop kivezetését követően 2022. decembertől drasztikus visszaesés következett. 2023. márciusa és júliusa között több mint 20%-kal csökkent az üzemanyagok forgalma az azt megelőző év azonos időszakához viszonyítva. A KSH szóvivője elmondta, a fogyasztói árakat országos szinten mérik, nem jelentkezik releváns különbség az ország különböző pontjai között. Egy nagy bevásárlás ugyanannyiba kerül Szabolcsban, mint Győrben.